Sziasztok, én Borobi vagyok. A megígért Minecraftos 1.9-es sorozatom kezdetét veszi, de most az 1.9-ben nem egyedül leszek, mert itt van velem Farkas 122. Sziasztok! Hát, fogjunk neki ugye fát vágni. Akkor most kivágja a fát én. Mindegy, vághatjuk ketten. Jó. Meg kell kölyet is szerezni. Mert mire elkezdtünk felvételezni, addig megéheztünk. És meg itt tettek kellett állni, csak még nem voltál. Ja. Hamar pofolyzzuk ezt a fát. Na, én akkor itt most magam alá. Ezt a házat megépítettem, amelyiket építettem a szerveren, tudod. Jó. De ez nagyon sok idő. Nem olyan sok idő, már elértem, már megépítettem vagy 300 házat. Ó, na, nekem van gombám, ez gombaragó. Ilyen, de piros is. Hát tudom, de legalább van valami. Eszek virágot. Azt lehetnél megenni. De azért felveszem virágot festéknek, de hát azért hasznos. Van piros is, kérsz piros festék. Kaja! Te van itt kaja! Ott bárány! Várjál már! Bocsánat. Most jöttem fagyúba, amikor már kivágtam majdnem egy fát. Várj már, adok neked egy 88 fát. Először craftolok nekem ilyen... Barkács tart. Nem, az neki van. Nem kell craftolni. Jó. Akkor gyorsan tedd már le. Már éhen halunk. Igen, mit kell neked? Ha volna. Kard? Na, craftolok én magamnak. Kell ilyen. Nem vagy én meg craftolom az alapot. Jó, itt van. Itt adok neked fát, botot, Botom van, nekem virágot. Virágot azt ne dobd. Nem kell a gomba, a virág se kell. De gomba az kell, de kaja. Nem tudom, hogy miért nem lehet megenni nyersen, tehát mérgező. És akkor levesnek az miért jó? Ugyanúgy mérgező. Vagy ilyen speciálisan így kifőzi belőle a ezt a mérget. Ja. Gyere ide. Na, van tuparnád is, úgyhogy... Úgyhogy gazdag vagy melyik területre építünk, arra a világosabb zöldre, vagy ide? Nem átmegyünk majd a túlcsóra. Te döntöd el. Na már van 3 gyapjunk, meg behalcionáltam egy tehenet. Építhetünk külön házat is, ha akarsz magadnak egyet. Biztos majd annyi alapanyagot én fogok itt magamnak vágni, majd biztos. De jó volna teljesen venni a videót. Mert jó, ugye nem veszem én. 122-nek is van YouTube csatornája, majd a leírásban megtaláljátok a linket. Jó szar. Iratkozzatok fel rá is. Arra szarra. Ó, nem olyan szar, csak még kevés videója van. Ja, de az még töltök fel, lesz egy horror. Blablabla. Hát én mindig téhen halok, de hát már kezdetnek meghalok. Hát, most kezdtek a játékot. Nekem csak most ment rá az első kajatyik. Na most halok meg. Mindjárt csalok, hogy rátépézek, de nem. Hát ugye... az szabad, mert az alapból van a Minecraftban, hogy nem éled meg a... Mondjad, na. Ha nem kapcsolsz be egy kalást se, az akkor is a TT. Nem, nincs TT. Van. Jó, én nem baj, mi használjuk, hát valahol elmegy, ki tudja hova, aztán hogy jöjjött vissza. Nem tudod már lementél. Na mindegy, nézed, van 10 nyers birkahúsom. Igen, akkor csinálját. Szerzek követ. Hát jó, jókor. Megeszem ezt a nyers marhahús nyersen. Nagyon finom volt, ugye kihágyom velem. Hagyjál nekem is. Nyersen eltérjük simán osztani, nem tudok beszélni. Én is úgy voltam tegnap a bedvársnál, nem tudtam beszélni. Tehát nem fogom megvágni, szerintem nem tudom, valakinek lehet, hogy túl halk lett a videó. Mert nálam nem tudom, valamiért talán nagyon hangosnak tűnt így a videó. Ez úgyhogy itt a hangában nem lesz megvágva. Pillanat, mindjárt jövök, jó, adok neked egy követ, pillanat, mindjárt jövök. Srácok. Becsuktam a szoba ajtót, mert itt zajlódnak a szüleim. Így. Na, van a kemence! Gyere már, sütünk! Szükség már? Állj, még rakok be én. Van! Hékkal fa van, hadd gyapjunk! Hadd gyapjud, adjál nekem ezt.
Adjál már három gyapjút. Add ide az egészet, csinálok neked. Jó. Az első az enyém. Hát mindenkinek 5, de hát érted. Ezt Ja. én kiviszem ezt az 5-öt. Bocs, hogy neked nem oda. Nem baj, ügyet kapok. Igen, kapsz csak te. Nekem most nagyon kevés köszi. Az éhességem. Az éhségem, nem tudok beszélni. Gyerünk hamar, Husi. Tedd ki az én... Állj meg, tényleg meg, mert lement a kajámmal. Az én részemet? Vagy most mi van? Nem már egyet? Ki nyer? Én! Nem te. Ez most az enyém lesz. Jó, nekem ez elég is. Az a... Melyik elég? Pont fél kéne. De miért vezet ki az én részemet? Vetted ki? Nem, nekem most 4 van. Facsemete van nálam, facsemete, az bedobom. Na, úgy. Gyorsan elég. Na, sülj már ki. Ne! Facsemete! Úgy. De PLS. Raktam be neked. Hát én nem vettem ki se. Ez az 5 hús, az megvan. Ez az... Nyami. Na, így már jobb. Vegyek tinte zsákot? Most mi legyen? Úgy tettem a szintezákat. Vágják Elég nagy a- kapunk. Mennyi fánk van? Hát van nálam 64, van 64 az van. Plusz még 14. Jöjjenek Ez dolgozva. És vágjának valót is. Vágsz vát! Vágok, jaja. Csak Csinálok egy számokat addig, kőszín számot. Hallség, nincs benne craft bucket. Vagy craft bucket, worded. Van itt szén. De Szén? olyan fatákája ki lehet tenni szint, tudtam, igen. Vagy addoltál szenet. Nem, itt van. Látszik a videóból, ezt majd elmondhatod, hogy abdoltam. Jó. És én most hallatszódok, vagy nem hallatszódok, vagy most ez Hallatszódsz. De majd az ópot, ha úgy van, akkor lehet megvonom. Miért? Hát akkor tudunk kiütni blokkot, de megvonom. Hát nem mondják, hogy addolunk. Tőled és tőlem meg. Na jó, de minek kell megvonni? Hát akkor nem bírunk TP-zni. Csak TP-azni bírunk. Hát szépen azért is tudunk. Ez nem mesterem C. Na, utolsó fát hagyj érjem már el. Jó, akkor úgy csináljuk, hogy és most hívnak Skype-on, hát nagyon köszönöm, Vidi van. Mi beszólok, hogy Vidi van, az meg hívja. Ami van, cigány. Hív az a utálatos haverom, aki így leköcsögöz, mert mert szar a géped, szara. Ja, tudom, melyiket tudom tudni. A Szilut, ismered? Aha. Ismered a Szilárdot? Ja nem, azt a másikra gondolsz. Jó, most nem mondjuk videóba. Tudod mennyi fám van? Nem sípolom ki, hallod én. Tudod mennyi fám van? Mennyit? 64. Na, nem is kellett volna bányászni, ott van egy ballang, hogyha jól látom. Azért én bányáztam. Tehetség ott egy kákány. Add már ide követ. Bazd meg. Nem kákány bolta. Hát nagyon Hívjuk már szépen le. tudsz beszélni egy videóba. Hogy... Hívjunk már le. Figyelj, én vagyok a baltásgyilkos, nézd már. Feküdj már le, jó, látlak. Jó, na, mennyire facsemete. Ez mi volt? Én sem tudom. Egyből nap alatt, pedig támítettet nem állítottam a nézheted. Hát, ez most mi volt? Én most... Majd rákattintottál egyből nap alatt. Igen, tudom. Vettem észre, hall. Figyelj, van Igen. ládánk. Már. Aha. Nekem most nem. Én elmegyek vadászni. Jó, már majd épít. Itt van mettem ezt. Ide... Üzem alatt, hogy így szeretem. Visszahúzás aztán. Jó. Tejáhús. Marhahúst is. Chicken, kell chicken. Itt történt mellettem be, a zombit hallottam. Ó, itt van, itt van egy találom. bánya, itt van egy bánya. Kakat. Ó, itt biztos talán gémit, vagy valami rengeteg vasat, vagy aranyat. Talán majd megnézzük azt is. Jó, hát ez az a sikátor, vagy hogy hívják ezt a bányát? Kanyon. Kanyon. Muta, hol van? Itt egy egg. Hát, tépít. Vagy? Közel van itt. Hol van? Közel van. Hol vagy? Közel. Hát, látom a nevedet. Itt vagyok. Hol? Itt, Látod? itt. Hol? Mondja már, látsz.
Naptól merre? Még a napot sem látom. Na, én a nappal szembe látok, de hát amerre van a bázisuk. Itt. Megdoblak egy tojással. Nem kérek tojást. Nehogy kotló. Megeszed. Au. Nehogy ide gyere. Au, de azért nem kell megölni az embert, mert itt van a kanyon. Lelök jelek. Nehogy. Meghalsz. Ott zombi. Hol? Nem lát? Tényleg. Úgyhogy utána, hogy tét megnyomott egyből ráközelítesz. Ráugrok, azt meghal. Nem olyan mélyet. Berakod a game rule-et, vagy ne rakjuk be. Még ne rakjuk be alad. Hogyha már nem kemény tudhaink tesznek oda. Itt van még egy kanyon, de nagyon érdekes. Vagy rakjuk be? 7 kanyon van. Két. Vagy a másik fele. Oh! Oké, de most le lehet. NPC bánya, az 100% hogy ott egy NPC bánya. Jó, talán majd azt is megnézzük, de... Mert csak az NPC bányában van fény, vagy az láva. Max. Hát akkor láva. Szerintem láva. Gyere már bányászni vagy valami. Már 11 perc megy. 11 perc, ilyen gyorsan, mint az idő. Hát átadom már, így 1.9-ben jobban megy az idő. Hát akkor, hogyha lérzek 15 perc, akkor bocsi, lehet, hogy nélkülön videózod, de hogyha megvársz, akkor megvársz. Csak 2 óra hosszáig leszek el menve. Ja. Ha megvársz, akkor köszönöm. De ha nem, akkor sosem fogok veled videózni, nem, hűlök. Na, ott, de hát nekem nem craftoltál kőpikex-et, de hát ilyen kő. Adok. Jó, köszi. Adok követ. Tessék ő. Jó. Milyen craftolok neked egy csillét, jó? Nem kérek csillét. És akkor, nem, majd tudom, milyen csillét craftolunk, és tudod, hogy belerakjuk a ládát, és én azt néha letolom hozzá, és akkor ott belepakolod a cuccokat, és feltolod. Milyen praktikus. Ja. Ja. Hát küldöm, rakunk valami majd olyan le. Olyan... Ja, sineket, hogyha találunk, és, vagy craftolunk. Hát craftolunk, lehet craftolni, nem találni kell, de... Van vas nálam, úgyhogy rakom be. Vas, hát mindegy, akkor most cserélünk, én megyek bányászni. Igen, sütök élek. Megettem mind a 2 húst. Én megettem 2. Kész csiszoltam be az itat? Meg ki lehet csiszolni. Meg harcolni. Mi? Meg harcolni, szerezzek, hogy hívják ott. Ajba, az mennyit sem botom. Kaját. Oké, itt lesz egy bánya. Arra te a zombi rögét. Igen, az alattuk bánya van. Diorit. Csiszolt diorit, hát nagyon nem. A csiszolt diorit, meg a másik diorit, az nem annyira sokat változott. Tudom. Az ilyen, mint hogyha kihajtál volna valamit. Most várjál, lerakom ezt a dioritot, így, meg a csiszolt. Nem, azért azért változott, hogyha lerakod őket. Csak rondák, nagyon is rondák. Mindenkem nem adtál fákját, kedves vagy. Hát akkor adok, gyere már vissza. Állj meg tépézek. Hát... Azt hiszem nem lehet abban itt tépézni. Na, minőket közöddel. Tényleg 5 perc lesz. Na, ide adod? Menjél már. 2 adtál. Ja, 9. Semmi nem szóltam, jó? Amit bocsi, srácok, hogy így lélegzek, be vagyok fázva. Én is meg vagyok. Csak te nem annyira, neked nincs bedugolva az orrod. Én meg Volt. de beszartam! Megint beszartam! Már megint. Már megint szakás, mint a Guardian-nél. Ja. Itt van a bánya, itt van egy bánya, de találtam bányát. Ja. Zombies is coming. Zombi bácsi? Zombik? Zombi bácsi? Zombi bácsi? Kaptak teánt, bárányt. Zombi bácsi? 2 zombi bácsi, viszlát zombi bácsik. Szia zombi bácsi. Au! Ez ne gyere már föl, az az én bányám! Én ástam, nem te. Megöllek, kézzel megöllek. Oké. 1 év múlva mikor dög lesz meg? Kiszúrom a szemet fákjával. Megütta. Ez zombi.
Hol vagyunk? Nagyon, hát a bányában szerintem megöltem. Na, akkor menjünk lebányászni. Szia, zombi bácsi. Szia, zombi bácsi. Szia. Öl már meg! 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 Leszopja a faszom. Hé! Bocsánat. Na. Buta zombi. De valaki nem kellett volna maradjon. Már 15 perc alatt eltelt fel. Akkor most... Köszönjünk el. Jó, hát... Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, írjatok kommentet, és iratkozzatok fel. Itt Sziasztok! volt velem Farka, Sziasztok! voltam Robi, sziasztok! Sziasztok!